Sziasztok! Hát ez a idei lufatök szezon, illetve az első éves próbálkozás, azt hiszem kicsit túlnőtte a helyzetünket. Kettő szem magot ütöttem el, egyet jobb oldalra, másikat bal oldalra, és hát igazából mindent ellepett. Itt voltak a paradicsomok. Próbálok átmászni. Innen talán jobban látszik. Nézzétek meg, mindent ellepett, és tele vagyunk ilyen óriás tökökkel mindenhol. Sok-sok szivacs lesz, szerintem mindenkinek ez lesz a karácsonyi ajándék. Mindenhol hatalmas ilyen 40-50 centis tökök lógnak, de szó szerint mindenhol. Tehát eszméletlen. Nagyon óvatosan ültessétek. Itt a hagymán is mindent elborította ez a két szem palánta. Úgyhogy hát a lufatök az most itt szeret. Nem tudom, mit fogunk csinálni ennyi tökkel, de majd valamit kitalálunk. Úgyhogy a lufatök az bevált. Sziasztok!